Szép jó napot kívánok mindenkinek! Sziasztok! Maradok én is a tegezésnél, akkor úgy, hogy az elkezdődött korábban, és akkor belefognék abba a történetbe, ami röviden azt próbáltam összeszedni, hogy kb. 20 év vállalkozás után milyen gondolatokat nézek így meg visszafele, és akkor léptetem közben ezt is. Tehát megpróbálom egy 15 percben elmondani egy cégnek, egy vállalkozásnak az életét úgy, ahogy ezt én így visszafele nézve látom. Ezt arra tudom alapozni, hogy kb. 20 éve vállalkozásom van, és körülbelül 200 céget láttam belülről auditok során, tehát vállalkozások során. Minőségirányítási van az ISO 9001, biztos így mond valamit ez a szabvány. Auditokat csináltam, és láttam 1000 fős cégeket és 1 fős, és ezek között mindenfélét. És ebből a tapasztalatból felsejlik számomra egy minta, és ezt szeretném megosztani veletek igazából. Ez a minta az úgy néz ki nagyjából, hogy egy 5+1 lépcsőfoka van nagyjából minden vállalkozásnak. Ezt a sztorit éltem én is meg, és azt kell erről tudni, hogy az első az még a víz alatt van, tehát amiről Tánci is beszélt, hogy csak azon gondolkozunk, hogy megálmodjuk a szép nagy jövőt, a stratégiát. Az első része igazán, amikor ezt az ötletet megpróbáljuk validálni, ez egy hangsúlyosan eladási tevékenységet jelent, tehát megnézzük, hogy az, amit mi álmodtunk, az a valóságban, a piac részéről van egy igény erre. És utána jön egy csapatnak a kiépítése, tehát valahogy a vállalkozás igazából akkor lesz vállalkozás, akkor haladja meg a munkahelynek az állapotát, amiről itt szó volt, hogyha van egy csapat. Utána jön az a rész, amikor konszolidáljuk a folyamatokat, tehát rendbe teszünk egy csomó mindent. Negyedik rész a valós konszolidáció, amikor már egy életvállalkozásról beszélünk, és az ötödik a kilépés, az exit valamilyen formában. Felírtam ott 2%-ot is, ez nem véletlen, tehát a jelenlegi statisztikák szerint a romániai vállalkozásoknak a 92%-a nem ér fel a második szintre, vagyis azt jelenti, hogy 2-nél kevesebb alkalmazottja van. Tehát az azt jelenti, hogy egy ilyen self-employed, tehát én vagyok a vállalkozó, egyben van egy munkahelyem és van egy komám, akivel közösen dolgozunk, és ezt az üvegplafont nagyon sok vállalkozás, pontosabban 92% nem tudja meglépni. Most ezek miatt általában valószínű tudásbeli, kitartásbeli, még egyéb hiány, vagy nem jó a stratégiai terv, vagy csomó háttere lehet ennek a dolognak, viszont ez illusztris példája annak, hogy nem lehet mindent kitartásból megoldani, nagyon sok összeszedett tudásra van szükség emellé. Mutatnám is nagyjából a lépcsőket, tehát így mindegyik lépcsőnél elmondom, hogy szerintem mi a fontos, én csak így visszatekintésképpen látom ezt át. Tehát az első rész az legfontosabb, hogy legyen lelkesedés, legyen önismeret, tehát ismerjük a határainkat és hogy miben vagyunk jók, arra lehet csak ráépíteni valamit, anélkül nem fog működni. Nagyon fontos a tervezés része, de arról már többen beszéltek. Kiemelném azt a részt, hogyha lehet, a matekkel is foglalkozzatok. Tehát nagyon sok kedves, aranyos kezdő vállalkozó ezt a felét, tehát nincs annyira nagy barátságban az Excel táblával, mikor egy árszámítást meg kell csinálni, vagy valami, akkor valahogy ez kimarad a történetből, és akkor utána kiderül az, hogy a piac elfogadja azt az árat, amivel elindult, csak éppen nem lehet megélni belőle, tehát hogy nem lehet abból fejlődni, meg pláne nem lehet. Tehát ez egy nagyon érdekes része az első lépésnek, mivel hogy én folyamatokkal foglalkozok, és igazából folyamatoknak a digitalizációját, tehát az ERP szoftverekbe egy-egy folyamatot lehet beleépíteni. Próbáltam folyamat szemléletből is ezt megnézni, és nagyjából 3 részre osztottam fel egy kisvállalatban lévő összes történést, amit zölden láttok, azok az értékteremtő folyamatok, tehát gyakorlatilag az a szakmánk, az a mesterségünk címere, az a szolgáltatás, kereskedés, gyártás, amit csinálunk, ez szokott általában mindig meglenni. Tehát általában egy szakember indítja el a vállalkozást, ezt általában értjük, jól is szoktuk csinálni. Ez egy rózsaszínnel a zéródik folyamatnak, tehát a zéródik lépésnek fel is van oda tüntetve, meg nagyon fontos ebben a fázisban az, hogy legyen egy stratégia, egy valamilyen tervezés, minél jobb, annál jobb. Ezt követi az első fázisban az értékesítés. Tehát igazából akkor tudjuk validálni azt az ötletet, ami működik.
Ezen a részen tehát valahogy úgy kell elképzelni, hogy innen indulunk el és jövünk kifele. Tehát tágítjuk ki a kört. Az elején csak van a villanyszerelő, amit Tánci emlegetett, vagy van egy valaki, aki ért valamihez, és aztán kezdi felépíteni a folyamatot. Itt van az ügyfél, ahonnan bejön az igény, itt meg megkapjuk a végén a pénzt, tehát először ez épült ki, általában az értékesítés, meg a kiszállítás, vagy a teljesítés, a szolgáltatásról beszélünk, és ez így aztán kezd nőni tovább. Utána kerülnek fókuszba az irányító folyamatok, tehát megtanuljuk mi az, hogy menedzsment, illetve van egy csomó háttérfolyamat, raktározás, karbantartás, stb. Ezeket elér később jól csinálni, az elején nincs erre nagy szükség. Visszatérve magára a lépésekre, tehát az első legfontosabb lépés az eladás ezerre, tehát validálni kell az ötletet, ehhez el kell indulni. Ki kell menni a piacra, meg kell nézni, hogy mi az, ami működik, és mi az, ami nem. Itt nagyon fontos a kapcsolatok, a nagy számok törvénye, tehát sokszor kell próbálkozni ahhoz, hogy kapjunk egy visszajelzést a piacról, jó kell szegmentálni, valódi ügyfelekhez kell szólni, mert nem sokszor kapjuk meg a nemeket. Tehát ez egy ilyen eladással foglalkozó rész. Itt még kritikus szokott lenni az, hogy nem figyelünk eléggé a készpénzre. Tehát úgy gondolom, hogy jó pár vállalkozóval beszélve, akár Diósi úrnak valamik eladásában konkrétan is benne volt, hogy a legtöbb kezdővállalkozás azért nem éri meg a második, harmadik évet, mert a cash flow-ja nem tart ki. Tehát papíron van kintlevőségünk, elméletileg jól állunk, gyakorlatilag nincsen lejünk se, és le kell húzzuk a rollót. Tehát a cash is king, azért is írtam ide fel. Ebben a szakaszban nagyon kell figyelni a befektetésre, a beszerzésre, hogy azt józanul csináljuk, az árrés az nem árt, hogyha bátor, tehát nem szabad abba a hibába esni, hogy mi most csak az elején vagyunk, kicsik vagyunk, és akkor teszünk egy kicsi árat, hogy valahogy szerezzünk klienset. Ez nem fog jó lenni később. Nem lehet finanszírozni egyszerűen a növekedést. Fontos a fegyelem, tehát a cashflow-ra figyelnünk kell, szoftverként pedig ebben a fázisban azt ajánlom, hogy használjátok az Obliót. Ez egy nagyon egyszerű kicsi szoftver, azt hiszem, hogy 170 lejje az éves bérlete, és az első év ingyen van, tehát kvázi 2 évig tudsz egy alapszintű ügyviteli szoftvert használni ennyi pénzért. Tehát úgy gondolom, hogy ez fontos. Jó, hogyha ezt minél hamarabb elkezditek használni, mert rendet tudtok tartani. Tudjátok, hogy mennyi számlátok van, mennyi kintlevőségetek, stb. Tehát, hogyha ezt mindenféle papírokon, meg Excelbe kezditek el követni, akkor nehezen lehet ezt egy helyre összeterelni. A második fontos lépcső, ugye erről szó volt, hogy meg kell ugrani azt a szintet, amit nagyon sok vállalkozás, 92% nem tud megugrani, ez pedig az, hogy nem egyedül dolgozom, vagy nem ketten maximum, hanem már 3 vagy több ember van. Ez azt jelenti, hogy elkezdünk érteni a HR-hez, ami egy külön sportág, erre fel kell készülni. Nagyon nehéz folyamat, tehát attól, hogy jó szakember vagyok, mondjuk jó villanyszerelő, abszolút nem jelenti azt, hogy értek az emberekhez, ki tudom választani a jó villanyszerelő kollégát, tudom őt motiválni, stb. Tehát erre érdemes tudatosan készülni, nem fog magától ez jól elsülni elsőre. Lehetőleg csak akkor fogjunk ebbe bele, hogyha van valamennyi tartalék a cégbe, ugye a fizetést azt legalább 6 hónapra nézzük meg, hogy megvan-e az új kollégának. Lehetőleg jó embereket válasszunk, tehát ne az legyen a fő szempont, hogy a komámnak, az unokatestvérének a fia vagy a lánya, az nem lesz elég, és próbáljuk meg ezt kellően előkészíteni, akár teszteket is vegyünk igénybe, mert abból sok mindenki tud derülni. Itt, ami még nagyon fontos, a betanítás, tehát nagyon sok vállalkozónál láttam ezt, hogy elvárjuk, felveszik a kollégát, és elvárjuk a második naptól ő teljesítsen, nem fog, tehát se tudja, hogy milyen szerszámot vegyen a kezébe, ide nagyon sok türelem kell és kapcsolódás. Illetve ami vállalkozóknál meg másik nagy probléma szokott lenni, esetenként még nálam is, az meg nagyon sok kollégánál látom, hogy a delegálás. Ennek az ellensége a perfekcionizmus. Tehát, hogyha kitartunk amellett, hogy és csak 100%-ban vagy 105%-ban jó az, amit el kell végezni, azt csak én tudom megcsinálni, sose lesz igazi munkatársunk, mert mindig lefrusztráljuk, hogy szarul csinálta meg, tehát ezt támogatásra meg kell fordítani, és delegálni kell akkor is, hogyha 80%-ban tudja megcsinálni, és belenő abba az új feladatkörbe. Ez egy kulcskérdés egyébként növekedés szempontból megtanulni jó kommunikálni, meg delegálni. Erre a részre, hogyha szoftvert kell a dolgok mögé tenni, akkor azt ajánlom, hogy használjátok a Trello-t.
nagyon egyszerű feladatkezelő szoftver, amiben tudatosan fel lehet építeni kicsi projekteket, feladatokat kiosztani, állapotokat tovább görgetni, és tök jó használható akár telefonról is. A harmadik lépcsőként a folyamatok és az azzal való tudatos foglalkozást jelöltem meg. Tehát itt nagyon fontos az, hogy meg tudjuk nézni, hogy a vállalkozásunk gyakorlatilag egy sor forgatókönyv szerint dolgozik. Tehát az, hogy jön egy vevőigény, és arra én elkészítek egy árajánlatot, azt kiküldöm, mit mondok, mikor találkozok az ügyféllel, csak mondjuk vegyünk egy ilyen példát, vagy kiszállításnak mi a folyamata, hogyha erre vannak forgatókönyvek, vagy folyamatleírások, mindegy, hogy nevezzük, akkor sokkal bennebb vagyunk. Tehát akkor már van egy sablon, és az a sablon, ha jól működik, többször volt validálva, akkor az átadható, tanítható, maga a folyamat is átadható. Ha ez nem történik meg, akkor gyakorlatilag én tudom egyedül is. Én vagyok a tuti, csak ez egy nagyon fárasztó munka, mert mindent te kell megcsináljál. Ezekhez eszközökként feladattáblák, feladatmátrixok, folyamatábrák, egyszerűen rajzolható. Itt, hogyha szoftvert kell mondani, nem írtam fel, de van egy ilyen kicsi egyszerű rajzoló szoftverecske az a neve, hogy draw.io, egy webes felületű dolog, folyamatábrákat lehet rajzolni és megosztani másokkal. Ugyanitt tart még a folyamatoknál nagyon fontos az, hogy foglalkozzunk valamennyire a benchmarkinggal. Tehát tudjuk azt, hogy ha egy versenytárs jobban teljesít, az vajon miért lehet. Nézzük meg a weboldalát, próbáljuk meg kideríteni, hogy mit csinál jobban vagy másképp. Illetve kezdjünk el foglalkozni a teljesítményértékeléssel. Ennek az alapja nyilván az, hogy adat kell mögéje, tehát kell lássuk azt, hogy mennyi számlánk van, mennyi sikeres értékesítésünk, mennyi az árés, a gyártáson, stb. Az, hogy döntéseket tudjunk hozni, és tudjuk részesíteni a kollégákat is a saját sikerünkben, mert akkor ők még motiváltabb lesznek és mennek előre. A negyedik lépcső, ami már igazából mondhatnám azt is, hogy a kiváltságosak lépcsője, tehát viszonylag vagy nagyon kevés vállalkozás ér el idáig, az, amikor szintet tudnak lépni a vállalkozók, tehát azt jelenti, hogy nagyon stabil, konszolidált folyamataik vannak, általában ilyenkor szokott bekerülni a történésbe egy komplexebb szoftver is, tehát beszélhetünk itt akár egy bonyolultabb ügyfélkapcsolati szoftverről, CRM-ről, vagy egy komolyabb vállalatirányítási szoftverről, amit ERP névvel fut. Itt tudunk igazából belépni és segíteni, tehát milyen projekteket vezetünk be, oda menjünk, megnézzük a vállalkozást, felmérjük és megpróbáljuk digitális környezetbe áttenni azokat a folyamatokat, ami azelőtt analóg volt, esetleg voltak ilyen adatszigetek, hogy 1, 2, 3, 10, 20, 40 Excel tábla, néhány számlázó szoftver, mondjuk SmartBill, esetleg valamilyen készletkövető szoftver, mondjuk Sága, és gyakorlatilag ebben a pillanatban kerül át, mondjuk úgy, hogy nagykorúval megy át a harmadik lépcsőfokra, amikor a folyamatokkal foglalkoztunk, akkor kapunk egy összképet, lesz egy rendszerünk, kvázi ilyenkor fel lehet építeni a pénzügyi controllingot, és nyilván a teljesítmény alapú bérezést is. Ide mondom, hogy nagyon kevesen érnek el sajnos. Ez az a pillanat, amikor van értelme annak, hogy már van annyi pénze a vállalkozásnak, hogy igénybe tud venni szakembereket, tehát mindenféle tanácsadók, így is írtam fel, hogy mindenféle tanácsadó, tehát HR-estől, kontrollerig, gyártási szakemberig, logisztikusig, már meg tudjuk őket fizetni. Ilyenkor őket meg is tudjuk keresni a nagyon jó embereket, csúfnévvel, ezt szokták mondani, hogy vegyünk fel egy-két zsoldost ilyenkor már, akinek nagy tapasztalata van az adott területen, mondjuk egy nagyon jó értékesítési vezetőt, vagy stb. És ilyenkor el lehet kezdeni a finom hangolásokat csinálni, tehát már van egy nagyon szolid alap, amihez hozzá tudunk nyúlni. Ez az a pillanat, amikor általában a legtöbb tulajdonos meg tudja engedni azt is, hogy hátrább lépjen. Tehát működik a rendszer, nélküle vannak adatai, naponta 2-3 órát dolgozik, lát egy csomó számot, abból tud döntést hozni. Ahhoz, hogy elérjünk ide, amit ezt nagyon sok ugye, sikersztoriban emlegetik, hogy az a célom, hogy nélkülem is működjön a vállalkozás, ahhoz el kell érjünk ide. Tehát kell legyen egy rendszer, kell szoftver, minden le kell legyen szabályozva, ami nem egy könnyű történet. És
Ugye minden sztorinak van egy vége is, tehát azt szokták mondani, hogy magyar népmesékben is, hogy itt a vége, fuss el vége. Az nem mindegy, hogy következik be. A nagyon sikeres vállalkozások általában úgy jönnek létre, hogy már a létrejövés pillanatában tudja a jövendőbeli tulajdonos, hogy ő exitelni fog. Tehát, hogy felépít egy valamit, az konkrétan jelent egy nagy értéket, és akkor azt eladja a konkurenciának, stratégiai befektetőnek, pénzügyi befektetőnek, valakinek. Hogyha ezzel az indítatással fogunk bele a vállalkozásba, egészen másként fogunk dolgokat csinálni, mint hogyha csak úgy elkezdjük és szereljük a villanyt, ahogy Tánci mondta, és haladunk előre. Hogyha ezzel a mentalitással fogsz bele, akkor tudatosan arra készülsz, hogy a vállalkozás áttekinthető legyen, könyvelés, pénzügyek, minden legyen rendben, tehát az ilyen sikamlósabb terepet mondjuk el szokták kerülni azok a vállalkozók, akik exitelni szeretnének. Nagyjából az exitnek, vagy a befejezésnek 3 módja van, az egyik a legsikeresebb verzió, ugye az eladás. Ez kb. 30%-ba szokott sikerülni, tehát azt jelenti, hogy működik jól a dolog, kivehető vagyok ebből a képletből, nélkülem is működik, és el tudom adni. A másik a cég átörökítése, második generációs vállalkozások esetében ez be szokott jönni. A harmadik pedig az, hogyha ezt nem tudom ezt a szintet elérni, akkor is valahogy a cégnek vége lesz. Tehát, hogyha én nem tudom magam kihelyettesíteni, a rendszert nem tudom felépíteni, akkor úgy lesz vége, én leteszem a lantot, és azzal vége lesz a történetnek. Egy nagyon kis résznek sikerülni szokott az is, hogy tőzsdére vigye a céget. Ugye ez az értékesítésnek egy különleges fajtája. Visszatérve még egyszer csak ennyi ehhez térnék vissza, mert ez egy nagyon fontos gondolat szerintem, hogy gondolkozzunk folyamatokba, tehát lássuk be azt, hogy amíg mi vagyunk a szakember, addig ott vagyunk a közepén azon a nagy rózsaszín téglalapban, és azt csináljuk, és próbáljuk azokat a folyamatokat végigvinni. Akkor lesz igazából nagyon sikeres vállalkozásunk, hogyha mellé tudjuk tenni az összes többi lépést, először a narancssárgákat, utána a világos sárgákat, a marketinget, a HR-t, és utána a zöldeket, tehát a háttérfolyamatokat, a controllingot, termékfejlesztést. Nyilván ebből is látszik, hogy egy nagyon összetett feladat, tehát a vállalkozónak lenni mindenhez is kell egy kicsit, nem is elég sokszor kicsit érteni, de legalább át kell látni, és nagyon jó kell delegálni, meg kommunikálni, ezek nélkül úgymond nagyon nehéz lesz. És visszatérnék erre a példára is, hogy nagyon fontos látni azt, hogy az elején eldönteni, hogy igazából munkahelyet akarunk-e magunknak, mert akkor ott meg fogunk állni az első szinten, amit mutattam, tehát lesz egy szolgáltatásunk, egy termékünk, vagy kereskedünk valamivel, de hogyha mi letesszük a lantot, akkor gyakorlatilag összeomlik a teljes történés. Egy rövid záró, azokat a cégeket tudjuk, vagy szeretnénk mi segíteni, tehát a mesterségünk címere az, hogy digitalizáljuk a vállalati folyamatokat. Ez azt jelenti, hogy azok a cégek, akik úgy látják, hogy a 3., 4. lépcsőfokon tanyásznak, akkor rajtuk tudunk segíteni, új ötleteket adni. Szívesen látom bárki, jelentkezzetek be ezen a formalapon, amit ott alul láttok, tehát a kapcsolati weboldalunkon is egy 2 órás ingyenes digitalizáció keretében, akár Zoomon, akár személyesen tudunk arról beszélgetni, hogy mit lehet nálatok csinálni, hogy jobban, gyorsabban, hatékonyabban működjenek a folyamatok. Ennyi volt az én mondókám, köszönöm szépen!